Radnóti Miklós, Pétról uram. Mióta készülök, hogy elmondjam neked szerelmem rejtett csillagrendszerét. Egy képet csak találsz, csupán a lényeget. De nyüzsgős áradó vagy bennem, mint a lé, s néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőben a megkövesült csillagász. A holttól címos én mozdul fejem fölött, zizembe, röpperegő sámogat adász. S még mindig nem tudom elmondani neked, mit is jelent az nékem, hogyha dolgozom, óvó tekinteted érzem kezem felett. Hasonlat, mit sem ér. Felötlik, s eljön. És holnap az egészet újra kezdem, mert annyit érek én, amennyit ér a szó a versemben, s mert ez addig izgat engem, míg csont marad belőle, s néhány karcsa. Fáradt vagy, s én is érzem. Hosszú voltam, mit mondjak még? A tárgyak összenéznek, és téged dicsérnek. Zeng egy fél cukordala az asztalon, és csöppje hull a méznek, s mint szín alany golyó ragyog a terítő. És magától csendül egy üres vizes pohár. Boldog, mert véled él, s talán lesz még idő, hogy elmondjam, milyen, mikor jöttödre vár. Az álom hullongó sötétje meg megérint. Elszáll, majd visszatér a hónapodra. Ám a szemed búcsúzva még felé mint, hajat kibomlik, széteri dobogva, s elalszol. Pillát hosszú árnyalemben, kezed párnámra húl, elalvul nyílfalál. De benned alszom én is, nem vagyok más világ. S idáig hallom én, hogy változik a sok rejtelmes, vékony, bölcsvonalkú istenyeket.